Üdvözlöm Önöket, ez a Kortárs, a Magyar Televízió vizuális kultúrával foglalkozó művészeti magazinja. Vajon a nagy belmagasság, a vastag falak vagy a katonás padsorok tesznek egy épületet iskolává? Van-e bennük otthonos funkcionalitás? És a pedagógiának van-e köze a kortárs építészethez, illetve fordítva? A mai Kortársban régi és új iskolák mustrája következik építészeti szempontból. Annyit tud a ház, amit éppen tudnia kell, és van benne még valamennyi lehetőség, hogy még egy picivel többet tudjon. Én azt gondolom, hogy ez az iskola egy nagyon jó iskola, mert jól válaszol azokra a kérdésekre szerintem, amit egy iskolának ma és a jövőben is tudnia kell. Nagyon-nagyon sok hibát követnek el sajnos az iskolaépületeknél, hogy a tájolással elrontják az épületet. Tehát az épület úgy van tájolva, például, hogy most ülünk, hogy a nap besüt ugyan, de nem tűz be a nap. A régi iskolákban a nagy folyosókajók, a nagy ablakok, mint a régi kollégiumokban, azt mindenki ismeri. Lázadó Pierre és a többiek, ahogy végigrohannak Gotthárd Péter filmjének félhomályos iskolai folyosóján. Jelenetek 50-60 évvel ezelőtti iskolákból. Az emlékeinkben már sokkal szebbek, de mégis sötét kaszárnya hangulat és neonfényes szocreál, de ugyanaz a szigorú rend. Az elmúlt 10 évben már egészen más szellemű iskolák is épültek, színesebbek, játékosak, ahol a hangsúlyok a kötelező tananyag mellett egyre inkább a folyósókra, a közösségi terekre helyeződtek. Az iskola mustrát Pécelen kezdjük Lippai Edit környezetpszichológussal, aki egyébként először jár itt. Vajon milyenek az ő első benyomásai? Az ragadt meg először, hogy az étterem az ott van a bejárat mellett, és ezen csodálkoztam egy kicsit, mert ez különleges dolog. Illetve amikor a folyosókat így láttam haladni, akkor azt eszembe jutott a tanítótér kutatásának egy diája, amikor azon ezeken a börtönszerű, cellaszerű, kaszányaszerű iskolákat mutattuk be, hogy a gyerekek akár azt is kérdezhették volna ott egymástól, hogy te melyik cellába jársz. Itt ebben az iskolában ezt pont, hogy nem éreztem. Az az említett tanulótér pedig egy konferencia és kutatás volt, ami éppen a korszerű pedagógiához igazodó korszerű iskolatereket kutatta. Ez pedig már Budapest, a Medve utcai iskola, ahol éppen 10 éve épült, a 140 éves régi mellé egy új szárny. Itt tehát szimbolikusan is találkozik régi és új. A folyósó kérdése pedig itt is lényeges. Németh László az író nem csak diákként, hanem később iskolaorvosként is jól ismerhette a régi kaszárnya szabású iskolaépületet. Egy 1937-es szociográfiában például külön kitért a belső arányokra, megemlítve, hogy a szűk folyósót az egykori építészek nem becsülték sokra. És most idézet következik, a 2 méteres sávon fegyenc sétájukat végző diákcsapatok nem is mennek el egymás mellett lögdösödés nélkül a szünetekben. Az átalakításokról írt cikkében Martinko József építész kritikus is idézte Németh Lászlót, külön kihangsúlyozva a felújítás után a közös terekben bekövetkezett változásokat. Hogyha egy ilyen túlfegyelmezett dologban, nagyon szűk terekben kell mondjuk gyerekeknek vonulnia, megfelelni az elvárásoknak, megtanulnia mondjuk dolgokat és az életre is felkészülnie, az valószínűleg egy ilyen ijesztőbb dolog lehetett, mint az, hogy nyilván itt is megvan a nyüzsgés, a tér tulajdonképpen léptékekkel nem lett nagyobb, mégis valamennyire átszerveződött. Nekem azért nagyon erős mondásnak tűnik, nagyon erős választásnak tűnik, hogy az új lépcsőházban ez a fajta színesség megjelenik, ennek más a dinamikája, más a hangulata, más a kisugárzása. A Vízivárosi Medve utcában álló régi iskolaépület mellé 10 éve került a téglaborítású új szárny. A régi iskolaépületnél a hagyományok megőrzése dominált, az új épületszárny jóval színesebb és játékosabb. Megőrzés, bővítés és átalakítás. Régi és új ma úgy csatlakozik egymáshoz, hogy több lett a hely és a sporttagozatos irányhoz is jól alkalmazkodik.
Akár a 70-es, 80-as években is a folyosó az ténylegesen valahogy a konfliktusoknak a tere volt, mondjuk, hogyha csak itt a megáll az időt vesszük alapul, akkor az egy ilyen brutálisabb és egy ilyen konfrontatívabb tér volt, mint mondjuk a férfi WC vagy a fiú WC, az meg egy ilyen köztérré tudott alakulni, vagy hát oda kényszeredett be a fiatalság. Az aulák azok nyilvánvalóan megint csak egy ilyen régi struktúrában valamennyire a fegyelmezés, meg a megfigyelésnek a terei voltak, és nem működtek így. Egy új iskola struktúrában viszont valójában ténylegesen ezekre kerül a hangsúly, hogy jobban lehessen használni ezeket az órák közötti időket arra, hogy valahogy feltöltődjön a diákság, valahogy közösségé szerveződjön. A törekvéseket erre látjuk, tehát de már mondjuk az elmúlt 10 évben épült iskolaépületeknél is, a jobbaknál és a sikerültebbeknél látjuk azt, hogy ez a fajta mag, ez a fajta közösségi tér, ez válik a legfontosabbá, és a folyosóknak a szerepe tulajdonképpen redukálódik, nagyobb terek alakuljanak ki. És akkor most tényleg megérkezhetünk Pécelre. Lippai Edith nem csak környezetpszichológus, volt tanár is, és az oktatáskutató munkatársaként évek óta foglalkozik azzal, milyen lehet az igazán jó iskolaépület. De először saját diákkori iskola tapasztalatairól kérdezzük. Azokra a helyekre emlékszem nyilvánvalóan, ahol történt valami fontos emberileg, ahol valami olyan közösségi élményt képzett lenyomatot a lelkemben, ami mai napig is ott van. Ezek általában inkább sarkok voltak, kis benyílók, beszélgető helyek. És talált ilyeneket a péceli Szemere Pál iskolában is? Abszolút találtam, és lehet, hogy azért, mert most kisgyermekes anyuka vagyok, de egy idő után az ugrott be nekem erről az iskoláról, hogy olyan, mint egy játszóház. Tehát meglepő volt ez a folyosó élmény, amit itt tapasztaltam, mert sok folyosó van, de nem éreztem azt a linearitásból fakadó monoton élményt, azt a szorongást, amivel tulajdonképpen a környezetpszichológia is foglalkozik, hogy az emberek nem szeretik ezeket a lineáris tereket, mint amilyenek a folyosók. Itt a folyosók kanyarognak finoman, elegánsan, színesek, és inkább emlékeztetett azokra a kúszómászó járatokra, amiket a játszóházakban kialakítanak a gyerekeknek. A péceli iskolát néhány éve Ekler Dezső építész tervezte. Ő több helyre is járt Szombathelyen iskolába. Szociálosban és poroszos rendszerű monarchiásba, de a régi iskoláiban is mindig talált használható részeket. És újra azok az izgalmasan homályos zugok kerülnek elő, amik olyan távol esnek a hivatalos tananyag tereitől. A régi iskolákban a nagy folyosókajók, a nagy ablakok, mint a régi kollégiumokban, azt mindenki ismeri, akár Erdélyben, akár Felvidéken, vagy az ország más részein. Mi jó még a régi iskolákban? A legjobbak ugye a homályos részek. Az új péceli iskola elhelyezését a bonyolult telek és szomszédsági viszonyok határozzák meg. Utcai homlokzata nincs, az épületet ráadásul össze kellett hozni a régi, ma már egyházi iskolával. És kívülről sem az a nyugodt, minimalista fekvő téglatest. Kívülbelül hullámzik, középső szárnya foglalja magába az iskola szívét, az aulát, míg a földtől hídszerűen elemelkedő, hosszan elnyúló tantermi szárny átjárást enged a kert két része között is. Az ember bejut az igazgatói iroda alatt, előtt a városközpontból a iskolaépületbe, ahol rögtön egy aula fogadja, és onnan, ha rámpákon folyamatosan megy, akkor följut az épület csúcsán, a végpontján a zeneteremig. Ekler szerint egy jó iskolában nem csak az a fontos, hogy a helyhez alkalmazkodjon, reagáljon rá, használja ki az előnyeit, de a gyerekek számára jó értelemben vett kalanddá is kell tenni az épületet. Erre szolgál a folyósók dinamikus áramlása, de ma már az osztálytermek sem változtathatatlanok. Az osztályterem az egy olyan elem, mint mondjuk egy lakásban a hálószoba, és ezen kívül minden többi tér legalább ennyire fontos.
nagyon fontos a folyosó a öltözőszekrényekkel, hogy széles legyen, kényelmes legyen, áttekinthető legyen, de például azzal, hogy a osztálytermek standard világosságával szemben tudjon homályos helyeket. Tehát a péceli iskolában, ha az ember végigjárja a folyosókat, akkor van, hogy egészen homályos, félhomályos, majdnem sötét helyekre ér, majd pedig teljesen világos helyekre. Megtalálhatók itt azok a helyek, amelyek ezeket a közösségképző funkciót ellátják. Az úgynevezett szociopetális helyek, amelyek önmagukban a tér kialakításával, elrendezésével, elhelyezésével generálják azt, hogy ott közösségi folyamatok, beszélgetések induljanak meg. Például az, hogy a folyosók nem derékszögben találkoznak. Azt látom, hogy nagyon sokféle szög van, és ez például rögtön egy megállásra késztető térforma. Ott én is kipróbáltam, itt egy kicsit sétáltam, és szinte éreztem, hogy hol vannak azok a pontok, ahol a gyerek megáll, hátradől, oda jön a társa, és akkor együtt áttekintve akár ezt a nagy központi aulát, egy kellemes érzést kelt, hogy rálátok a térre, biztonságban vagyok, a hátamat oda tudom dönteni az adott ponton, és látom a többieket. Találtam itt sok olyan kis helyet, ahol ki lehet kukucskálni. Ez is ezt a biztonságérzést megadja, ugyanakkor sok kis zug van, ezek kialakítják, én azt gondolom, ezeket a beszélgetésekre alkalmas pontokat. A másik, ami itt a folyosókban, tehát nem csak ami számomra szimpatikus volt, nem csak a kanyarulataikkal játszik a tervező, hanem a színekkel. És én most először jártam itt, egy kicsit el is indultam egyedül, és azt tapasztaltam, hogy rögtön tudtam, hogy mikor közelítek a központi területhez, ugyanis a zöld szín már jelezte, hogy most vissza fogsz térni oda, ahonnan kiindultál. Az iskola belső színeit a 7 emberi csakra színei ihlették, a vöröstől a zöldön át, egészen a hideg ibolyáig. Egyszer mind leképezik az adott belső tér funkcióját is, az auláé így lett a szívcsakra zöldje. Egészen más alapokból indult ki viszont a budai hegyvidéken működő 2 tannyelvű osztrák oktatási központ. A Medve utcai iskolához hasonlóan a közös telken itt is régi és új épület kapcsolódik egymáshoz, de egészen más szisztémában. Előbbi egy régi szerzetes iskola átalakított épületében, Európa Schule néven általános iskola, a Mondrian képhez hasonlító modern részben pedig a külön gimnázium működik. Evelyn Stanzertől, az Európa Schule igazgatójától is azt kérdeztük először, milyen iskola élményeket őriz diákkorából. Én Tirolból származom, egy nagyon kis faluból, ahol gyakran sítalpakon kellett eljutni az elemi iskolánkba. Nem volt ugyan nagy, viszont korszerűen fel volt szerelve. De később az Innsbrucki gimnáziumban sem volt dolgom akkora iskolával, aminek itt az igazgatója lettem. Az épületünk több mint 100 éves, és számtalanszor átépítették már, mire mi 19 éve ide kerültünk. Rendkívül romos volt, először a tetőt kellett helyreállítani, aztán jött a szerkezet újrarendezése. 94-95-ben a nyitáskor még komoly kockázata volt, hogy meg tudjuk-e tölteni annyi német nyelven tanuló diákkal, de hála Istennek ma már inkább bővíteni kellene. Az osztrák-magyar általános iskola valaha a keresztény iskola testvérek iskolájaként nyílt meg, és ma is hozzájuk tartozik. Az iskola katolikus ihletésű, ahol a vezetés, a híres szerzetes tanár de la Salle nyomán elsősorban a tanárközpontú oktatás híve. Így az átalakításnál főleg arra törekedtek, hogy a lehetőséghez képest tágabb és változatos oktatótereik legyenek. De az általános iskola régi épülete vajon hogy kapcsolódik a gimnázium kortárs üvegkockáihoz? A gimnázium már létezett, amikor ide kerültek. Ez az új épület 2001-ben nyílt meg, közös a kertünk és a tornaterem. Természetesen szoros együttműködésben élünk. Nem véletlenül mondják a szülők, hogy az osztrák oktatási központ akár az óvodától az érettségig biztosítja az egy helyben tanulást.
A gimnázium kortárs épületét egy bécsi építész tervezte. Az iskola markánsan elütt környezetétől, szerkezete merész műszaki megoldásokat mutat. A régi és új épület a tornateremmel kapcsolódik össze, melyet mindkét iskola használhat. Az üvegdoboz egyben naptér is, azaz a fűtésben a nap energiáját is hasznosítják. Az a melegség, ami jár az épületekből. Tehát az én régi gyerekkoromban, ami épület engem megfogott, az ugyan a Waldorf épületek is megjelenik, az, hogy óvja a gyerkőcöt, óvja a gyereket. Ő Kelemen Gábor, a vadonatúj Kékvölgy Waldorf iskola építtetője, és egyben saját maga megrendelője is, hiszen ugyanúgy waldorfos szülő, ahogy Valkai Csaba, a tervező is. Ők itt kicsit maguknak is építettek. Hát valóban a megrendelő az saját magam is voltam. Tehát ebben a dologban az a szép, hogy tulajdonképpen szülőkről van szó, apukákról van szó, meg anyukákról, akik egész egyszerűen szerettek volna egy iskolát a gyermekeiknek. Szent Lászlón vagyunk, a téli erdő közepén. Itt épült fel a szülők összefogásából az új Waldorf alapítványi iskola, ami teljesen új iskolaépítési konstrukció volt, hiszen itt tényleg a szülők összefogásából, és úgy készült az iskola, ahogy azt ők maguknak elképzelték. Először konténerek összekapcsolásával próbálkoztak, aztán kellett némi állami parancs is. Ha nincs tornaterem, nem lehet iskola. Így épült meg először ez a kézműves műteremháznak tervezett épület, amit a 4 tagúra tervezett épületbokorban amúgy csak a végére terveztek. Természetesen ebben az iskolában is kell lennie osztálytermeknek, ebben az iskolában is kell lenniük közösségi termeknek, de például ahol most mi itt ülünk, ezt a magyar iskolákban, az állami iskolákban tornateremnek hívják, itt viszont euritmia teremnek hívják, és egy mozgásművészeti órák folynak itt. Lenézünk itt parketton, igazi tölgy, nem pedig linoleumban, a maga az elhelyezkedés az épületeknek a tájolása. Tehát nagyon-nagyon sok hibát követnek el sajnos az iskolaépületeknél, hogy a tájolásával elrontják az épületet. Tehát az épület úgy van tájolva, például, hogy most ülünk, hogy a nap besüt ugyan, de nem tűz be a nap. Tehát ez nagyon-nagyon fontos. A Waldorf iskolák már létükkel is az óriás iskolagyárakat tagadják. Itt a személyes igények és egyéni képességek sokáig fontosabbak a kötelező tananyagnál. Az osztálytermek is inkább látszanak intim gyerekszobának, mint tanteremnek. Kortárs anyagokból van, kortárs, de természetes anyagokból, ez mindig is fontos volt a Waldorfnak, hogy természetes anyagokból építsen. És hát az üzemeltetési költségek is nagyon komolyan felmerültek, hogy ha csak lehet ezeket a minimumra nyomjuk le. Nincs tockos, nincsen körmös, nincsen kulcsodobálás, stb. Nem mindegy az épületben mi történik. Az épület szerint az épületek kihat később is, hogy az épületben mi történt. Szerintem ebben biztos, hogy a falak, hogyha beszélni tudnak, vagy egy régi mondás, ugye ezt tudjuk nagyon jó, hogy ez egy komoly dolgok. Tehát például itt az épületnél, amiben ülünk, én arra vigyáztam, hogy ne legyen nagyon sok bontott anyag, mert a bontott anyagnak is van története. A holtanyagnak is lehet tehát lelke. Rögtön valami meg is csillan abból a bizonyos Waldorf megközelítésből is, ami szerint egy iskola nem feltétlenül csak a hasznos négyzetméterek összeadásából áll. Budaörs legújabb iskolája viszont már újra a szigorú ráció talaján épült, és határozottan a jövőnek. Dobai János építész, aki az iskolát tervezte, most éppen az építés szakembereivel tesz a működést ellenőrző körsétát. Amikor a tervezés során föltettük magunknak azt a kérdést, hogy milyennek is kell lenni egy iskolának, akkor ugye találkoztunk azokkal az alapvető típusokkal, amik az iskolatervezésben a két szélső pólus, ez az ilyen poroszos jellegű és az angol szász jellegű iskola. Ugye a poroszos iskolára azt gondoljuk, hogy az a tapasztalat, hogy egy folyosóra felfűzve tantermek sora, az angol szász karakternél pedig ilyen nagyon demokratikus, különböző bokrokban ülő, különböző terekben ülő csoportok, hallgatók. Itt nem csak oktatunk, tanítunk, hanem nevelünk is, és a nevelés céljából, a szocializáció céljából mindenképpen nagyon fontosak
a közösségi terek is, és ugye az udvar is, és minden közösségi tér egy tanulótér. Hiszen bármennyire hihetetlen, egy pedagógus nem csak a tanítási órán tanít, hanem példát mutat az egyéniségével, az öltözködésével, a megjelenésével, és mindezt minden pillanatban teszi, tehát ezért kellenek a közösségi terek. Simsik Zsuzsanna az igazgató, aki magát konzervatívabbnak tartja, és számára a patinás régi iskolájuk volt az ideális iskolaépület a nagy belmagasságaival. De az újban lényegesebben nagyobbak a terek, a letisztult formák mögött pedig a könnyebb és olcsóbb fenntarthatóság is ott áll. A modern technika pedig az iskolák másik fontos terepén, az osztálytermekben pótolhatatlan. Most a pedagógia kicsit áttért a frontális oktatásról, szerencsére azért vannak a kooperatív módszerek, projektmódszerek, amik felfedezték azt, hogy nem csak frontális munkával lehet tanítani, hogy vigyázba ülünk, tanítónéni magyaráz, a gyerekek írnak, olvasnak, számolnak, hanem a pedagógus most egy picit háttérbe szorul, és a gyerekeket segíti az új ismeretek megszerzésére. Az óriás kör után végül térjünk még vissza Pécelre, méghozzá az épületen kívül az udvarra. Lippai Edith itt is észrevett valami jellegzetesen iskolai helyet. Nekünk ugyancsak fedett turistafalatozónak tűnt, és kissé stílus idegennek, aztán egészen más derült ki róla. Tipikusan olyan hely, amit a lányok szeretnek egy iskolaudvaron, mert a szakirodalom szerint is, illetve amit a Műszaki Egyetem hallgatóival mi is végeztünk ilyen vizsgálatokat, az jött ki, hogy az iskolaudvarokon a lányok jobban szeretik az összeülős, összebújós helyeket, a fiúk pedig nyilván igénylik a nagy pályákat, ahol levezethetik az energiáikat, illetve az iskolaudvar más szempontból is érdekes, ugyanis itt észlelhető állandóan a természet változása, és egy környezetben a változás például a kicsiknek, az alsó tagozatosoknak nagyon fontos. Végeztünk olyan rajzvizsgálatokat, hogy az iskolájukról térképeket rajzoltattunk a gyerekekkel, és azt tapasztaltuk, hogy a kicsik, bármilyen változás volt, ez hihetetlenül felnagyítva jelent meg a térképeken. Mivel én környezetpszichológus vagyok, én úgy gondolkodom, hogy az ember is hat a környezetére, és a környezet is hat az emberre. És azt is tapasztaltam itt tanárként, hogy abszolút a pedagógiai attitűdöt, a térben való viselkedés rendkívüli módon meghatározza azt, hogy van az kialakítva. Ez kicsit elvontan hangzott, ezért konkrét példát kértünk, és akkor itt Pécelen is rátértünk az osztálytermekre. A kis tanterem attól függ, hogy mennyien használják, hiszen ha túl sok a használó a kis térhez, akkor ebből zsúfoltságra következtethetünk. És mint ilyen a zsúfoltság magával hozza a figyelemelfáradást, a túl sok inger miatt az agresszív viselkedések gyakrabban előfordulhatnak. Tehát a nagytér az azért jobb egy pedagógiai munkához, mert tényleg szó szerint a pedagógusnak van arra tere, hogy különböző módszereket használjon, különböző módon mozgassa az osztályt, események történhetnek, akciók történhetnek, az élmény alapú tanulás felé haladunk, és nyilván ahhoz tér kell. Az, hogy egy gyerek egy osztályteremben hol ül, erről nagyon sok vizsgálat van, hogy mennyire van ennek szerepe abban, hogy hogyan teljesít. Általában azok a gyerekek, akik középen és ülnek, és körülbelül ugye a harmadik, negyedik padban ők azok, akik rendszerint jobb osztályzatot szoktak kapni a többieknél. Tehát valahogy annak, hogy egy gyerek hol helyezkedik el az osztályteremben, és ezáltal a kommunikációja milyen a tanárral, ez nagyon fontos. Akkor tehát létezik olyan, hogy ideális osztályterem? A rugalmas osztályterem. Tehát ami átrendezhető attól függően, hogy éppen mire van szükség. Nincs baj a frontális elrendezéssel sem, hogyha frontális módon adunk át éppen egy anyagrészt, de engedje meg azt az osztályterem, hogy akár a padokat rendezzék, színpadszerűen elhelyezzék, körbeülhessenek, csoportokra lehessen bontani, hiszen egy olyan kémiateremben a kutatótársam Réti Mónika kedvenc példája, ahol le vannak csavarozva a padok, például elég nehéz jól mozgatni a gyerekeket egy kísérletnél.
Végül Dobai János építész egészen más dimenzióba helyezi a kérdést. Eddig végig múlt és a jelen viszonyáról volt szó, de egyszer ezek a ma kortárs épületek is régivé válnak. Jöjjön tehát a jövő dimenzió is. Nincs olyan emberfia, aki ma meg tudja mondani, hogy 50 év múlva milyen lesz az iskola. Ugye csak arra gondolunk, hogy egy pár évvel ezelőtt az iPadről, mint akár csak a technikai oldalát nézve ennek a dolognak, senki nem hallott, ma már nyugaton egyes iskolákban kötelező tartozik, de arra gondoltunk, hogy a jövő iskolájának flexibilisnek kell lenni, lehetőséget biztosít arra, hogy ezt a jövőben nem látható dolgot kis átrendezésekkel követni tudja, fel tudja venni az igényeket. Ez volt a Kortárs, jövő héten képzőművészettel folytatjuk. Viszontlátásra!